Cioè 9-7, ok. Tehát valószínűleg jövőre vissza fog kerülni a mai világbajnokságra. Van valaminél erre a nagyobb eredményet ezzel a hogy 8-ben azt mondta, hogy is nagyon szeretne mondani, hogy hát világban elmondta, hogy ezek a pályák kevéssé megszedek a pontokat, mondom, csak azt mondta, hogy Elviszem el, lőcsingeti Popovics, egy Zsiguli